Üdvözöljük! Videónkban bemutatjuk a középfokú felvételi eljárás keresőprogramját. A középfokú iskolák október 20-áig nyilvánosságra hozták felvételi tájékoztatójukat és meghatározták tanulmányi területeiket, amelyekre jelentkezőket fogadnak. A keresőprogram a hivatal www.oktatas.hu honlapján a középfokú felvételi eljárás feliratra kattintva érhető el az információs linkgyűjteményben. A kereső felső menüsorában a program egyes funkcióit érhetik el. Az aktuális menüpont kék háttérszínnel látható. A tanulmányi területkereső almenüben a középfokú iskolák tanulmányi területei között kereshetnek, és letölthetik az iskolák felvételi tájékoztatóit. A tanulmányi terület szövege a képzés legfontosabb információit tartalmazza. A képzés egészére vonatkozó, részletes tájékoztatás az iskola felvételi tájékoztatójában olvasható, illetve az érintett iskolától kérhető. Bizonytalanság vagy kétség esetén a továbbtanulásra kiszemelt intézményhez kell fordulni. A keresőfelület több szempontú keresést biztosít. A földrajzi és tanulmányi szempontok alapján különböző szűrési feltételek beállításával elkészíthető az egyéni céloknak leginkább megfelelő tanulmányi területlista. Keresés indítható akár az adott vármegye vagy település minden iskolájára, egy képzéstípusra, vagy éppen a tanulmányi terület szövegének egy részletére, például szakács, nyelvi előkészítő is. A találati eredményhez nem kell minden adatot beírni, minden keresési mezőt kitölteni. A legpontosabb eredmény a választott iskola OM azonosítójának megadásával érhető el. Az OM azonosító megadása után a keresés gombra kattintva a képernyő alján megjelenik az adott intézmény által meghirdetett tanulmányi területek listája. Ha az iskola OM azonosítója nem ismert, akkor az intézmény nevére, vagy annak egy részletére is lehet keresni. A program alkalmas több keresési feltétel együttes megadásával összetett keresések elvégzésére is. Például a szakképző intézmények esetében az ágazati feltétel megadásával a találati lista szűkíthető, majd a szakma, illetve a rangsorolási feltételek beállításával tovább pontosítható. Összetett keresési feltételek esetén kizárólag az összes keresési feltételnek megfelelő intézmények listázódnak. Új keresés indítása előtt célszerű a korábbi keresési feltételeket az alaphelyzet gombra kattintással törölni. A keresési feltételek beállítása után a keresés gombra kattintva megjelenik a keresési feltételeknek megfelelő tanulmányi területek, intézmények és feladatellátási helyek száma. A feltételeknek megfelelő tanulmányi területek listája PDF és Excel formátumban is letölthető és kinyomtatható. A tanulmányi területek leírása az alábbi adatokat tartalmazza. A tanulmányi területet meghirdető intézmény OM azonosítója, neve és települése. A kék színű ház ikonra kattintva az intézmény előző évi beiskolázási adatai tekinthetők meg. A kék színű földgömb ikonra kattintva a program az intézmény honlapjára irányít. A mellette megjelenő letöltés ikonra kattintva pedig az intézmény felvételi tájékoztatója tölthető le. Az intézményi adatok alatt a tanulmányi területet meghirdető iskola feladatellátási hely, név, település, illetve postázási cím adatait találják. A postázási cím mellett megjelenő ikonra kattintva a térképes adatok is megtekinthetők. A tanulmányi terület leírása mellett az intézményi OM azonosító és tanulmányi területkódpár látható. Az adott tanulmányi terület a szövegére kattintva kiválasztható és egyedi listába menthető, így egy személyre szabott továbbtanulási lista állítható össze. A Mentem a listába gombra kattintást követően a kiválasztott tanulmányi terület a mentett tanulmányi területek közé kerül. Az összeállított tanulmányi területlista a képernyő jobb felső sarkában a mentett lista ikonra kattintva is megtekinthető. A listában az OM azonosító tanulmányi terület kódpárosra kattintva látható a kiválasztott tanulmányi terület szövege. A mentett tanulmányi terület a piros törlés ikonnal törölhető. A mentett tanulmányi területek listája az Export PDF-be gombra kattintva letölthető és kinyomtatható. Ha a lista minden elemét törölni szeretné, azt a lista törlése gombra kattintással teheti meg. A statisztikák és letöltések feliratra kattintva a programban aktuálisan megjelenő intézményekre vonatkozó adatok találhatók. Az országos adatok letöltése XLSX-ben gombra kattintva, táblázatos formában letölthetők a KIFIR programban rögzített adatok. Azon intézmények listája, amelyekben az adatrögzítés folyamatban van, a szerkesztés alatt álló intézmények gombra kattintva tölthető le. A jegyzék vármegyei bontásban felirat alatt,
Az OM azonosítók és tanulmányi területek jegyzéke vármegyénként letölthető és kinyomtatható. Az írásbeli vizsgahelyszínkereső almenüben a központi írásbeli vizsgát szervező intézmények jegyzéke érhető el. A keresőfelületen az intézmény vármegyéje, városa és a vizsgatípusa alapján is listázhatók a vizsgaszervező iskolák. A menüpontból az írásbeli vizsgajelentkezésre szolgáló alkalmazás is elérhető. A tanuló írásbeli vizsgajelentkezési lapját a szülők elektronikusan is előállíthatják, és közvetlenül a kiválasztott vizsgaszervező intézménybe elektronikusan továbbíthatják. A jelentkezési lapot továbbra is kitölthetik hagyományos módon, papír alapon. A programhasználattal kapcsolatos kérdésekre a súgó menüpontban elérhető felhasználói útmutatóban, illetve videó útmutatóban találhatnak választ. A tanuló életpályájának megválasztása a szülők felelős döntését igényli. Fordítsanak kellő időt a jelentkezéshez szükséges dokumentumok, például szakértői vélemény, bizonyítvány másolatok beszerzésére. Minden szempontot mérlegelve, körültekintően alkossák meg a megjelölni kívánt intézmények és tanulmányi területek listáját, sorrendjét. A felvételi eljáráshoz kapcsolódó dokumentumokat őrizzék meg másolatként. A felvételi eljárással kapcsolatos információkat az Oktatási Hivatal honlapján, a középfokú felvételi eljárás felirat alatt hozzuk nyilvánosságra. Sikeres felvételit kívánunk!